papi chula, papi chula, pap. Üdvözlöm a kedves nézőket! A mai adásban egy nagyon jó barátomat hívtam meg, akit nagyjából egyik mentoromnak is nevezném, hiszen a profi pályafutásom kezdete óta mellettem van és támogat is. A mai vendégem Laca Ádám Illés, 5 danos kempómester, a Magyar Kempó Szövetség elnöke. Szia Ádám! Először is köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és a stábunk nevében is köszönjük, hogy biztosítod a podcastünk számára a helyszínt. Szeretném, ha pár szóban bemutatkoznál, és elmondanád, hogy mi újság, hogy vagy manapság. Én köszönöm a lehetőséget, hogy itt a Hegyvidék Harcosai Küzdősport Akadémián történnek a forgatások. Büszke vagyok erre, hogy ezúton is részese lehetek a jelenetnek, és bízunk benne, hogy a jövődnek is. Mi újság velem? Sok minden történt ugye velem az elmúlt időszakban. Ugye a Kempó Szövetség életét is nagyon megnehezítette ez a vírusos időszak. Nagyon sok, akár csak a saját klubomról beszélek, nagyon sok tanítványom beteg lett, átesett a Covid-on, abba hagyták, családi tragédiák, azért kellett abba hagyni, mert el kellett kezdeni dolgozni, kiestek a versenyzésből. Jelenleg a fiam, Ábel fiam viszi az edzéseket itt az akadémián. Nekem volt egy balesetem, egy lovas balesetem, itt vagyok, kigyógyultam belőle, és most készülünk a Kempó világbajnokságra, ami április végén lesz Portugáliába, egy 12 fős csapattal megyünk ki. Én vagyok a csapat vezetője, és bízunk benne, hogy egy jó kis eredménnyel tudjuk majd zárni ezt a világversenyt, annak ellenére, hogy idehaza eléggé megcsapantak a versenyzési lehetőségek, de az edzések azért töretlenül több klubban is azért zajlottak, és úgy látom, hogy a fiúk föl vannak készülve, mind fizikálisan, mind mentálisan arra, hogy megmérettessük magunkat most 2023-ban. Ugye 2005 óta vagy a Magyar Kempó Szövetség elnöke, és rengeteg klubalapításban is részt vettél. Miért volt fontos számodra elfogadni ezt a tisztséget, és mit jelent számodra a kempó, vagy akár maga a küzdősport? Mesterem Juhász Ferenc emlékének tiszteletére, amikor először fölkértek, nagyon átgondoltam ezt a dolgot, és elsőre igazából nem is mentem bele, mert át kellett látnom, hogy mi is a feladat, mit is kell csinálnom itt a Magyar Kempó Szövetség életébe. Egy nagyon nehéz helyzetben lévő, nagyon nehéz anyagi helyzetben és bázis hiányos, emberhiányos szövetséget vettem át, nagyon sokan abba hagyták, félbehagyták, munka, külföldre költöztek, megházasodtak, lebetegedtek. Tehát, hogy igazából... Egy amatőr sportról beszélünk. Így van, egy amatőr sportágról beszélgetünk, ami igazából a te jelenlegi stílusodnak az egyik harcművészeti verziója, mert ugye igazából a kempó az, ami nagyon hasonlít az MMA-ra. Én ezt többször is említettem, ugye nekem volt körülbelül 50-60 szerintem kempó mérkőzésem, és én a kempót pont egy tökéletes előszobájának tartom az MMA-nak, hisz nagyon hasonló a szabályrendszer, igazából annyi, hogy 10 unciás kesztyűben vannak a küzdelmek, szerintem egy tökéletes felkészítés, sőt az én pályafutásomnak nagyon nagy szerepe, és a kempónak nagyon nagy szerepe volt az én pályafutásomban, hogy lett meccsrutinom. És igazából büszke vagyok arra, hogy pont nálunk, a mi szövetségünknél volt az első full kontakt mérkőzésed, amit meg is nyertél. Igen. Tehát és én azóta tudom, hogy ki vagy, hogy hol tartasz, és azóta figyeltem a tevékenységedet. És igazából ugye akkor én ezt 2005-ben átvettem, klubokat alapítottunk, edzőtáborokat, edzőtovábbképzéseket terveztünk, és én kaptam egy tiszteletbeli feketővet, amit én elfogadtam ugyan, de azzal a feltétellel, hogy meg fogom csinálni a danvizsgát. A danvizsga nálunk egy 12 órás non-stop erőtétel, reggel 8-kor kezdünk egy futással, és akkor utána technikai dobások, földharcelemek, küzdelmek, formagyakorlatok, és egy elég komoly küzdelmi sorozat van a végén, illetve a legvége. Emberpróbáló. Igen, hát én 108 kilóval kezdtem a vizsgát, és 99 kiló voltam. Aznap este, reggel 8-kor kezdtük, és este 8-kor kellett törnöm, ugye a törés a vége. És akkor megcsináltam ezt az övvizsgát, 12
társammal egyetemben. Egy nagyon komoly kis övvizsga volt. És igazából onnantól kezdve, azt hiszem, hogy a Ferinél, Juhász Ferinél 2 évig vizsgáztam folyamatában, versenyeztem is, ugye nagyon sokáig, akkor ott volt nekem egy térdsérülésem, amit követően én abba hagytam az aktív amatőr versenypályafutásomat. És hát ugye azt hozzá kell tenni, hogy én előtte pedig karatéval kezdtem, Hayashi Shitoryu csináltam Kódi Gábor mesternél, és utána váltottam a kempóra, és a kempót már a sérülés miatt ugye az amatőr sportot abba kellett hagyni. És még akkor karatéban volt nekem egyszer egy olyan élményem, hogy én nagy családban éltem, a rendszerváltás előtt, 2 öcsém és egy húgom van, és édesanyám tisztiorvosi szolgálatnál, édesapám pedig géplakatos volt, tehát nem igazán tudtuk megengedni magunknak a családi szinten a nagy hajcihőt. Volt egy világbajnokság karatéban, Hayashi Shitoryuban, amire anyagi okok miatt nem tudtam kikerülni. És akkor ott elhatároztam, hogy ha nekem egyszer az életben úgy adódik, akkor én onnantól kezdve támogatni fogom azokat a fiatalokat, akiknek csak annyi a hiányuk, hogy nincs pénzük. Nekem akkor nem volt pénzem, megnyerhettem volna. Szerintem abban az időszakban, és látva azokat az eredményeket, amiket elértek a magyarok, én be tudom lőni magam abba az időszakba, és azt hiszem, hogy a dobogó tetején végeztem volna, akkor mehettem volna a TF-re, lehet, hogy egy kicsit más életutam lett volna, de ez az életút, ami adatott, ennek ezen maximálisan meg vagyok elégedve, és szerintem több száz fiatalnak, most legutóbb pont 3 karatés fiatalnak segítettem abban, hogy egyáltalán ki tudjanak jutni. Ott is anyagi problémák voltak, nem tudták megvenni a repjegyet, hogy ki tudjanak jutni a versenyre. Igen, ezt most szerintem meg is válaszoltad, ezt még én sem tudtam, ugye mi közeli baráti kapcsolatot ápolunk, és te vagy az egyetlen egy személy Magyarországon, akit én tudok és ismerek, hogy aki mindig támogatta a küzdősport eseményeket Magyarországon, vagy akár a küzdősportolókat is, és ez lett volna a kérdésem, hogy miért volt ez, de akkor ez az, hogy neked nem volt meg az a lehetőség, ami kellett volna. És hát én is nagyon hálás vagyok neked, hiszen szerintem, ha te nem lépsz be az én életembe, akkor valószínűleg én is abba hagytam volna, és mondjuk el kellett volna mennem dolgozni, hogy meg tudjak élni. Ez egy nagyon szép dolog szerintem, és nagyon régóta benne vagy ebbe a magyar küzdősport életbe. Ugye még a K1-es időszakban is, most ugye az MMA a menő, mindig támogattad a harcosokat. Hogy látod a mai harcosokat, mondjuk a 10-15 évvel ezelőtti harcosokkal, és hogy látod magát a magyar küzdősportot, a magyar küzdősport jelenlegi helyzetét, vagy akár a harcosokat hogyan ítéled meg, ha összehasonlítanád mondjuk a 2 generációt? Igen, ez egy nagyon nehéz kérdés megválaszolni, úgyhogy hogy a tiszteletet megadjam azoknak a harcosoknak, akik vannak, mert ugye akik vannak, és teszik a dolgukat, és öregbítik a magyar harcművészeteket, az amatőr sportokat, a profi sportokat, róluk csak dicsszavakkal lehet beszélni. Ha azt kevesen vagyunk, és pont ez az, hogyha azt akarod, hogy hasonlítsam össze az előző korcsoporttal vagy korosztállyal, egy előtted lévő korosztállyal, mondjuk akik most ilyen 40-50-es, tehát nálunk például a BVSC-be 70 ember járt le edzeni. Akkor valószínűleg abban az időszakban jobb helyzetben volt. Igen, tehát hogy abban az időszakban ugye utcaharc küzdelmek voltak, járták a srácok a különböző kínai box, a King of the Ring különböző kategóriáit, és sorra hozták az érmeket, az eredményeket, a győztes címeket haza a világból, és tényleg rettegték a nevünket. Most azért kisebb a merítés, ezt tegyük hozzá. Sokkal. Tehát, hogy sokszor jönnek le úgy hozzám, hogy szeretnének itt edzeni, csak nehogy belillüljön a szemük, meg nehogy folyjon a vér, meg hogy mi van, ha orba vágják, vagy szájon vágják. És el szoktam mondani a szülőknek, hogyha küzdősportra akarja hozni a gyereket, akkor ez benne van, hogy vérezni fog a szája, hogy elered az óravére, ez benne van. Tehát ez nem sakk, ez nem úszás, ez egy küzdősport, ebben benne van a test, a body contact, tehát bőven benne van. Abban az időszakban, amikor minket édesanyánk a 2 öcsémmel levitt karatézni, hát ez szóba se került. Tehát ott olyan fegyelmezési módszerek voltak, amiért most már
mint elnöke a Magyar Kempó Szövetségnek többször kellett nekem is vizsgálatot folytatni, mert hogy ezek már nagyon durva dolgok, meg az ő futásra. Megnézed a különböző csatornákat, médiákat az interneten, akár a brazil jitsuba, akár a kempóba, akár a karatéba vannak ezek az őfutásos dolgok. Ezeket már abban az időszakban nálunk mint büntetés, meg mint jutalom is lehetett. Tehát egy sikeres ővizsgát díjaztunk ezzel, meg aki késett edzésről, az is kapta az őfutást. Itt már nem lehet megcsinálni. Tehát, hogy itt már nagyon oda kell figyelni. Sokkal kisebb a merítési lehetőség. Mindemellett ugye az olimpiai sportágak, a judo, a birkózás, az ökölvívás azért egy komoly merítés, az a jelenlegi támogatási rendszernek köszönhetően azért azok valahogy talán jobban mennek. Lehet, hogy jobban oda orientálódtak a gyerekek szerinted? Hála Isten. Hála Isten. Tehát, hogy ott van egy lehetőség. Ott van egy kialakult rendszer. Így van egy nagyon komoly kialakult rendszer, van egy nagyon komoly pénzügyi támogatás a háttérbe, és hát egy nagy lehetőség, hogy kijuss az olimpiára. Régen ugye a thai-box, a karate, ugye ezek sehol nem voltak az olimpiához, a kempó, a különböző harci stílusok, tele voltak a klubok, mindenki próbálta méricskélni magát, és akkor valahogy ez az utcaharc volt akkor az időszakban, ami most az MMA, hogy gyere, mutasd meg, hogy mit tudsz. Most az MMA viszont kiforrott, és egy nagyon jó profi rendszer. Igen, erre a utcai harcos időszakra szeretnék visszatérni, hogy kérdezni tőled, mert én akkoriban még nagyon-nagyon fiatal voltam, és nem is tudtam róla, hogy van, és néztem erről videókat, és óriási stadionok voltak megtöltve ezzel. Ez végül is mondhatjuk, hogy a régi MMA kezdete volt itthon Magyarországon, és ott rengeteg néző volt, nem nagyon sok verseny is volt. Az MMA-nak az inkább a Feri által ez a free fight, amit ő kitalált, ez a szabad, tehát ott is 10 unciás kesztyűbe, de már voltak földharcok. Ez volt inkább az MMA-hoz hasonlító. Az utcaharc az egy álló harc volt, és igazából hát egy ilyen nagy erőpróba volt, tehát azok a versenyzők, akik megnyerték, azok mind profik voltak. De ide bárki bejöhetett. is volt, ugye? Vagy nem? Két súlycsoport volt, 85 kg alatt és 85 kg fölött, és mind a kettőben BVST-sek voltak a bajnokok. Ugye Horváth Zoli Kukker és Varga Péter volt a nehéz súlybajnoka többször. Illetve volt Marosis Pisti is, aki szintén BVST-s volt, aki Ékszerész Bece néven futott akkor, és ők klubtársaim voltak, és vitték az utcaharcnak de az inkább állóharc volt, tehát abban nem volt MMA. És akkor a Juhász Feri csinált ezt a free fightot, aztán lett a K3, a Sándor Gyuri féle felállásban, volt a K3, az már igazából hajazott nagyon az MMA-ra, és akkor ugye elkezdődött az első MMA-k, amik voltak a cirkuszba, ott nagyon sok magyar kempós bontogatta a szárnyait, majd hála Istennek mindenféle sportákból bátrabbak lettek a fiúk, és megtanultak ütni, rugni, jöttek birkózók, jitsusok, karatésok, boxolók, és akkor jöttek először ugye a K1 volt, ami igazából állóharc, és ott volt nagyon sok nehézsúlyú harcosunk, és ugye a mai világról pedig el tudom mondani, hogy azt hiszem, hogy brazil jitsun kívül nem nagyon tudok nehézsúlyút neked mondani, tehát ütő-rugó sportákban nem nagyon. Kickboxban sincs nagyon nehéz súly, kempóban nincs nehéz súly. Ezek így egy kicsit így vissza. Még az mindig bevonzotta a nézőket. Igen. Mindig ugye az a király kategória, azt szokták mondani, nagy fiúk. Igen. A sport mellett az üzleti életben is sikeres vagy, és szerinted ez köszönhető a küzdősportnak, hogy a való életben akivé váltál, az a küzdősportnak szerinted nagy szerepe volt benne? Igen. Ezt határozottan állítom. Ezt nagyon sok embertől hallottam, aki akár mondjuk sikeres üzletember, és korábban is küzdősportot. Több dolog. Egyszer a lelki része. Azt a szamuráj szellemet, amit az ember így megtanul, elsajátít a küzdősport gyakorlása, művelése, harcművészet gyakorlása közben, azt azért az üzleti életben is tudod kamatoztatni. Ha határozott vagy, hogyha nem inogsz meg, ha tudod, hogy mire vagy kép, egyáltalán föl tudod mérni a képességeidet. A küzdősportot én azért szeretem, mert ha például tartok egy edzést, és egy teljesen új csoport jön be, iskolákba is oktattam elég sokat, és akkor lejöttek ide a csoportok, és így össze-vissza álltak be. Végig megcsináltuk az edzést, és mindenki tudta, hogy ki hanyadik a sorba. Tehát az edzés munka alapján a fiatalok már besorolták magukat, 5., 6-os általános iskolásokról beszélünk. A küzdősportban föl tudod mérni a saját képességeidet,
a lehetőségeidet, az adottságaidat. A másik része meg a fizikai része, tehát hogy van egy lelki része, egy mentális része az üzletnek, és van egy fizikai része, amit szintén a küzdősporton keresztül. Tehát én nem tudom, hogy hány kentót csináltam, hány felülést, hány guggolást, hány négyütemű fekvőtámaszt csináltam meg, nem is számoltam soha, de valami biztos, hogy valami nagy szám jön neki. És pont a napokban került elém egy kép, hogy egy kislány kentón tartja magát, azt hiszem egy Kyokushinkai-os kép járta be most az internetet, és egy kislány ott is tartja, és könnyedzik, és sír. Hát ez azért elég sokszor nekünk is megadatott ott még a karatéban kisgyerekként, hogy a kőkeményen kellett tartani. Tehát nem voltak ilyenek, hogy ja, hát akkor ja, már kicsit izzadsz, kicsit könnyes, kicsit vérzik. Nem megizzadni. Igen, hogy akkor hagyd abba, meg nem, tehát ott akkor kőkeményen a felnőttekkel együtt kellett tartani a ritmust, és hát ciki volt, hogyha mondjuk én 14 évesen hamarabb raktam le a térdemet, mint egy 25 éves. Tehát akkor ott kellett azért maradni. Ez visszaköszön az élet minden területén egyébként. Ezt sok embertől hallom. Ugye mi elég közel állunk egymáshoz, és tudom, hogy a lovaglás most nagyon nagy szerepet tölt be az életedbe. A magyarság történetében az ősidőktől kezdve megvolt a ló és a lovaglás kapcsolata. Neked mit jelent a lovaglás és a lovakkal való kötődés, kapcsolat? Egy hatalmas nagy feltöltődés, egy külön világ, és mindenféleképpen én, ahogy te is mondtad, ez a harcosoknak egy eszköztár a ló. A magyar ember nagyon eltávolodott a természettől, nagyon eltávolodott a lovaktól. A kultúrájától is talán mondhatjuk ezt? Kultúrától is, igen, jött ez a sok egyél ilyen kaját, egyél olyan kaját, most nem akarok cégneveket mondani, de amik nem a magyar embernek vannak kitalálva. És a ló az igazából tükröt mutat az embernek. Tehát ha te úgy tudsz társként bánni azzal a lénnyel, az Avatárt szoktam mondani, biztos nagyon sokan látták, akik ezt a te műsorodat is nézik, amikor így csatlakozik csatlakozik azzal a repülő lénnyel. Ugyanígy kell csatlakozni a lóhoz. És hát annak ellenére, hogy én egy nagy darab gyerek vagyok, én egy kungyerek vagyok apai ágon, és apám sajnos a történelem úgy hozta, hogy ő nem lehetett katona, 56 miatt, de az ő szülei, ő apai felmenői mind huszárok voltak. Tehát az én dédnagyapám a Donkanyarból jött haza, ő huszárként volt kint, kilőtték a lovat, és ő gyalog jött haza a Donkanyarból. Tehát, hogy a ló az minden egyes ősömnél, mint harci eszköz, az ott volt. És így, illetve a kislányom. Tehát ugye nekem 3 gyerekem van, az első szülött Abigail, a második szülött a fiam Ábel, és a harmadik Léda. Ő lovagol, nagyon ügyesen lovagol, díjugrató, és rajta keresztül találtam egy új utat a lovak világába, és ugye volt egy balesetem, amiről, ha szeretnéd, akkor majd mesélek. Ott is sokat segített nekem a küzdősport, de a kislányomon keresztül kerültem én a lovak közelébe, és kerültem olyan edzők kezei közé, mint Györfi Villám András, vagy Fenyvesi Anna, akiktől én nagyon sok mindent tanulok a mai napig, és ezt is egy művészetnek tartom. Tehát van a harcművészet és a lovaglás művészete is. Tehát nem lovon ülünk, hanem lovagolunk. Egy nagyon érdekes mondatot olvastam. Bevallom őszintén, engem érdekel a magyar történelem, és ugye a magyarságban mindig ott volt a ló, de ez a mondat nagyon-nagyon megfogott, hogy az ember és a ló harmóniája a lovaglás. Így van. Tehát, hogy ez szerintem gyönyörűen elmondja ez a mondat, hogy valami, ez egy művészet, és rengeteg dologra használják a lóterápiát, például autista gyerekekre, meg azért ez egy komoly sport is, tehát ez megmozgatja az embert nagyon keményen, de ha belegondolunk abba tényleg, hogy egy olyan hatalmas állatot mégis az ember irányít, mert az ő harmóniájukból az jön ki, hogy együtt mozognak, és nekünk nagyon híres lovaink voltak. Meg lovasaink. Lovasaink. Így van, ők az őrkénytábori öregek, akik a második világháborút követően, mondhatjuk úgy, nagyon egyszerű, és nem mennék bele, mert ez egy külön műsor is lehetne, a világ lovas életét Németi Bertalantól számítottan az amerikai lovasportot, a franciát, a svédet, az angolt, a franciát, ez mind magyar mesterek, katonatisztek, huszártisztek
emelték olyan szinten, amilyen szinten ma a lovasport tart. Díjlovaglásban, díjugratásban, militariban. Nagyon jó lovaink is voltak. Azok a háborúban oroszok is, az amerikaiak is elvitték a jó lovakat. Tehát, és utána volt egy olyan rendszer, ami meg nem nagyon szerette, hogy a magyar ember emlékszik a múltra, ha ott akar maradni a régi emlékek között, akkor megszakították ezt a kapcsolatot, és sajnos egy kicsit lecsúszott. És most komoly törekvések vannak arra, több-kevesebb sikerrel, de én úgy vagyok ezzel, hogy saját magam házatáján söprögetek. Én például ahaltekéket tenyésztek. Ez egy ősi ló, 3000 éves faj. Annyit kell róla tudni, hogy ha meséinkben vannak ezek az aranyszőrű, ezüst, meg a bronz. Amikor voltam kint, az a nagyon nagy? Nem, ezek fönn vannak a felső részen. Ezek az aranyszőrű, a kremelló ló, az a nagyon nagy az ugró. Vannak ugrólovak, és vannak ahaltekék. Az ugrókkal versenyzünk, az ahaltekékkel most kezdünk versenyezni, illetve őket tenyésztem. A kínai császár kétszer akart hadjáratot indítani Attila ellen, hogy ezt a lovat megszerezze, nem sikerült neki. Ez az a ló, ami a sírokban genetikai alapon azt szokták mondani, vagy azt mondják a tudósok, hogy akik elemezték a DNS alapján, hogy ha volt lovunk a honfoglaláskor, az ahalteke volt. Tehát, hogy ez egy vizsgálat eredményeként elhangzott tudományos szakvélemény. Nekem a lovaglás, a küzdősport valahol mind a magyar mentalitásnak. Én úgy gondolom, hogy a magyar nép az egy harcos nép. Én is így gondolom. Tehát nem az a... Megbűnhődte már a nép. Nem az, nem. Ez egy harcos nép. Igen. Csaba királyfi, az a típus. Aki igenis harcolt. Akitől rettegtek. Aki ha meglátták a Hun feliratot, akkor mindenki, ha csak hallották az íjaknak a suhogását, akkor berezeltek. És sok minden tévhit van a magyarokról, de azt sokan nem tudják. Mi használtunk először alsónadrágot, mi használtunk először fűszereket, nem menekültünk, hazajöttünk. Tehát sok minden olyan dolog van a történelmünkből, amiket a mostani időszakban lehet megismerni. Most már lehet róla nyíltan beszélni, hát az eredetünkről, stb. Tehát, hogy ez a finnugor, ezt egy kicsit annyira ne erőltessük. Vannak rendezvények, a Kurultáj nagy rendezvény, ahol ezek a türk népek szoktak összejönni, itt nálunk, Magyarországon. Ugye a küzdősporttal, ahogy járok keletre, minket magyarokat nagyon tisztelnek, keleten nagyon tisztelnek. Itt Európában nem értenek. Itt igazából én meg szoktam kérdezni, hogy svéd barátommal beszélgettünk, és mondta egy svéd kámpos sráccal, és mondta, hogy hát ő azt hitte, hogy mi valami űremberek vagyunk, ilyen űrlények, mert hogy a mi nyelvünk olyan, hogy egyszerűen ez így lehetetlen, hogy ilyen hangokat mi ki tudunk adni. De keleten minket nagyon tisztelnek. Az Azerbajdzsánok, az oroszok, a türkmének, a kazahok. Nagyon sok barátom van, és akiket ide meghívtam, és itt voltak nálunk mondjuk versenyen, vagy mi voltunk náluk, velük nagyon jó a kap. Sokkal gyorsabban tudok velük kontaktba kerülni, mint egy franciával, vagy egy angollal, vagy akár egy amerikaival. Azt éreztem, hogy nagy szeretettel beszélsz a lovakról, de ugye említetted, hogy volt egy nagyon komoly sérülésed, ami tényleg szinte mondhatjuk azt, hogy csoda, hogy itt vagy. Igen. Erről a sérülésről tudnál mondani pár szót? Volt egy lóverseny Balatonvilágoson, és egy mondjuk úgy, hogy egy röpke emberi figyelmetlenségből adódóan megriadt. Ugye a ló az egy menekülő állat, és hasonrugott az egyik lovam, és hason talált el, és hát szétrepett a vastagbenem. Siófokon az első műtétek, ugye oda kerültem, nem igazából jöttek össze. Volt egy vérmérgezésem, egy tüdőgyulladásom, egy hasnyálmirigy, egy hasártya, és a harmadik műtétnél elkaptam a Covidot. És ez volt a második hullám, és akkor haltak meg nagyon sokan, és én jöttem ki egyedül abban a hullámban a Siófoki kórházból. Hát lefogytam 65-66 kilóra. Azért el lehet fele súlyomra, igen. Lefogytam, de a családom és a lovak tartották bennem a reményt, hogy van egy célom, hogy azért akkor még ugye kisebbek voltak a gyerekeim, látnom kell őket, segítenem kell nekik, hogy azért elinduljanak az úton. És volt egy fogadalmam, hogyha kikerülök a kórházból, amikor meg tudom csinálni az első 400 felülést, akkor én lóra fogok szállni. És ugye fél évig volt ileosztomám, ugye ilyenkor kivezetik a vékony belet a hasfalon kívülre. Augusztusban Nyíregyházán kötötték vissza a vékony belemet.
és én szeptemberben elkezdtem edzeni, és október 25-ére meg tudtam csinálni a 400 felülést, és 25-én nyergeltem a lovamat reggel 7 órakor, és fölültem a lóra, és lovagoltam egyet. Nem tartottál, nem volt benned semmiféle? Nem, semmi. Az elsőnél? Semmi. A ló menekülő állat, tehát ő nem bánt, mi vagyunk a ragadozók. Ő menekülő, egy növényevő állat. Megijedt, nem lett úgy megfogva a ló. Rossz, mondjuk úgy, hogy ő került egy olyan helyre, hogy én rossz helyen voltam, rugott egyet abba az irányba, ahol voltam, és ennyi. 16 000 Newtonméterrel rúg egy ló. Az, hogy itt vagyok, az csoda. Hát 3-szor éreztettek újra, voltak kisebb csodák. Orvosok fogadtak, hogy odaálltak a végén, és mondták, hogy Ádám, hát fogadtunk, nem gondoltuk, hogy te leszel az, aki elhagyod. Mondom, doktor úr, itt az volt a gond, hogy engem kihagytak a fogadásból, mert akkor most nyertem volna. Nyugodtan szóltak volna, én is fogadtam volna egyet. Akkor van még dolgod itt. Van, úgy gondolom van. Mik a jövőbeli céljaid? A küzdősportban szeretnél még jobban tevékenykedni? Ugye mondtad, hogy lesz egy világbajnokság, amire készültök. Ugye Magyarországon a te elnökséged alatt rendeztünk világbajnokságot, Európa-bajnokságot. Ezeket nyugodtan mondhatjuk sportdiplomáciai sikernek. Mégis mennyi munka volt egy ilyen világbajnokságot, vagy Európa-bajnokságot? Közel 3000-en voltak, itt voltam a 12. kerületben a MOM-sportban, kísérőkkel, versenyzőkkel együtt, ami megtiszteltetés, mert ugye a minisztérium részéről is, akkor is államtitkárság, sportminisztérium részéről is volt támogatás. Máriusz Vízer, aki akkor volt a sportakkordnak az elnöke, megtisztelt a jelenlétével, ugye most a Nemzetközi Judo Szövetségnek az elnöke, akkor is az volt, csak közben volt még egy pozíciója a sportakkord élén. Olyan országok csatlakoztak abban az időszakban hozzánk, mint India, tehát addig India nem is volt soha a versenyen, itt rögtön 40 fővel érkeztek meg erre a versenyre. Hatalmas nézettsége volt, több mint 200 000-en nézték világszinten, a napi szinten. Egy amatőr sport. Egy amatőr sportról beszélgetünk, egy olyan sportágról, amit nem is nagyon ismernek, de a visszaigazolások, illetve a jelzések az élő közvetítésről ezt jelezték, hogy a világ minden pontján, tehát természetesen. Szerintem egyetlen egy ország volt, ahol Magyarország után a legtöbben Németországban nézték, de egyetlen egy német versenyzőnk sem volt. Tehát ez egy nagyon érdekes kis jelzés, pedig nagyon sok német kempus van. Nem jöttek el. Vagy nem nagyon tudok arról, hogy miért tették meg magukat. Én kis házi versenyeken el vannak, de itt voltak a hollandok, az angolok, a románok, az oroszok, a moldávok, az észak-afrikai országok, szinte mindegyik itt volt kivétel nélkül. Mongólia, Amerikai Egyesült Államok, Peru, Chile, Argentína. Tehát nagyon komoly kis, ez egy igazi komoly verseny volt, egy hatalmas nagy lökést is adott ennek a sportágnak, ennek a harcművészeti irányzatnak. A terveim között szerepel, hogy egy kicsit azért visszafogottabban, tehát így sajnos az operációt követően ugye azért maradt egy-két maradandó történet, de teljes életet tudok élni, tehát semmi komolyabb gond nincs vele, hogy segítem a fiatalokat. Tehát igazából én úgy gondolom, hogy nekem lassan egyet hátrébb kell lépnem, és hagyni a fiatalokat érvényesülni ezen a téren, és mindenféleképpen a világbajnoki mérkőzéseden, amikor címért még szeretnék ott lenni. Tehát én is nagyon szeretném. Az biztos, hogy akkor ott leszek. És igazából lovaglásban találtam ki magamnak még azt, hogy elindulok militariba. Meg hogy megtanítasz. Meg hogy megtanítalak, amikor visszavonulsz, akkor ígérem, hogy megtanítalak lovagolni, nem lovon ülni. Tehát ez igen, én nagyon-nagyon szeretnék. Nem tudom, van bennem egy ilyen belső érzés, hogy valamiért én vonzódok a lovakhoz, de egyszerűen még most nem volt rá lehetőségem. Amúgy most szerettem volna, ha összejött volna a terv, ha megvan a cím, akkor utána lovaglunk, de nem azért nem lovaglok, mert nem jött meg a cím, hanem elszakadt a térdem, de ez mindenképpen nekem is terve van. Szerinted nem lenne jó, ha mondjuk az iskolában lenne lovaglás? Nagyon jó lenne, az iskolában lenne lovaglás, és egy nagyon jó cél és eredmény az, hogy ugye nagyon sok küzdősport már ott van az iskolában. Igen.
Tehát a judó egy nagyon komoly kis programmal már ott van, és szerintem ezek tehát a judó, birkózás, a brazil jiu-jitsu, ezek azok a sportágak, amiknek szerintem ott kéne lenni. Én minden egyes fiatalt, én judóval kezdeném, és azt mondanám, hogy 4 év judó. Így van, mozgáskoordináció, esés, a saját súlyának a hordozása, ahogy leesik, föl kell, a legjobb mélyizomzatot nagyon jól kialakítja. És utána szerintem, aki akar ma küzdősporttal foglalkozni, és fölmegy az internetre a Wing Chun-tól kezdve a kickboxon, bár mindent megtalál, mert hozzá tud férni. Régebben azért ezeket az információkat ilyen tudod, akkor még, sőt, a 80-as években ezek még ilyen titkos dolgok voltak. Újságokat néztetek. Újságok volt, a Budó magazin, igen, a Bükki Péternek a magazinja akkor is megvolt. Tehát az volt az egyetlen, hogy volt még egy-két magazin mellett, azok már eltűntek, hogy a Budó magazin, és akkor hol vannak a klubok, akkor oda menjünk le, és nem néztük el a napot, akkor biztos, hogy volt ott edzés, és akkor ott ütötték a falat, meg verekedtek ilyen nagy darab emberek is. Érdekes volt, most már azért sokkal több klub, sokkal több edző, szakképzett edző van. Persze azért ki kell válogatni a kóklereket, azért azok is vannak, ugye ez a minden akik üzletet látnak. Tehát én igazából az én alapelvem ebben a küzdősportban, meg minden sportágban, hogy akkor jó, hogyha a sportért élők többen vannak, mint a sportból élők. Tehát amikor nem az van, hogy neked mindenféleképpen egy évfokozatot kell adnod, egy versenyt kell rendezned, mert egyébként éhendög lesz, hanem meg tudod teremteni a civil életben azt az anyagi biztonságot, és utána tudsz... Hobbiból, szerelemből. Amatőr sportról beszélek, tehát nem profiról, amatőr sportról beszélek, akkor tudsz pluszt adni. Addig, ameddig te egy ilyen kényszerezett helyzetben vagy, az egy kicsit ilyen varázslás gyanú. De egyre több az olyan klub, hála Istennek, ahol is ugye, egyébként a magyar egy harcos nép, tehát nagyon jó eredményeket értünk el most ugye az olimpián is, a különböző nem olimpiai, hanem világjátékok, sportágokban is nagyon-nagyon jó eredmények vannak. Thai-box, kickbox, tehát hogy jiu-jitsu, tehát ott nagyon-nagyon eredményesek vagyunk mi, csak talán ugye most mondtad, hogy kisebb a merítés. Egyre kisebb a merítés, egyre kisebb. És ezért vagyok büszke arra, és ahogy mondtam az elején, egy kicsit büszke vagyok arra, hogy megint részese lehetek ilyen szinten is az életednek, hogy akár csak egy helyszínt, és tényleg megtisztelő, hogy beszélgethetek veled ezekről a dolgokról, mert a Lőrinc testvérek, az ungvári testvérek beszélgetését ugye itt a helyszínen én végighallgattam, és nagyon büszke voltam, hogy vannak ilyen fiatalok, vannak ilyen fiatal, harcosnak, már öreg veteránnak mondott harcosok, akik olyan értékekkel élik az életüket, és adják tovább, mert valahol ott maradtak a sportágok közelében, és tevékenykednek. Mind a két testvérpár. Így van, és ennek így van jövője. Annak úgy, hogy te csinálsz egy ilyen műsort, és a rajongói táborod azért elég nagy, ha te mondasz valamit, azért annak van súlya a küzdősportban. Az is, hogy én itt lehetek, már megtisztelő. Azokat, akiket te meghívsz, és én úgy tudom, hogy akiket meghívsz, azért nem szoktak sokat gondolkodni, hanem örülnek, hogy eljöhetnek, ezek mind visszajelzések neked is. És nekem is abban, hogy igen, jól döntöttem akkor, amikor legelőször szóltam neked, hogy a Bellator itt van, és ugye akkor Bellatornak én voltam az MMA-ért, így válogatásért felelős kis embere, Sőt, hát te már ugye az előtt is előtte is, nekem. Igen, előtte is, de akkor jött el az idő, így ott voltam veled az FFC-n is, még kint Horvátországban, de akkor jött el az áttörés, amikor itthon, hazai közönség előtt egy olyat küzdöttél, hogy azt mondták, hogy akkor nézzük meg, hogy a Bellator hogy lehet. Tehát nem véletlenül csinálom én is ezeket a műsorokat, olyan embereket szeretnék meghívni, akiket én értékesnek tartok, és úgy gondolom, hogy értéket teremtenek, és bevallom őszintén, kicsit tartottam attól az egész podcastes felállástól, de nagyon élvezem ezeket a beszélgetéseket, mert úgy érzem, hogy értéket teremtünk, nem pedig azt mutatjuk, hogy milyen ruhát veszek fel ma, vagy hogy sminkelem ki magam, és ez szerintem nagyon veszélyes azok a fiatalok, akik keresik az útjukat, és nem találják, és azt mondják, hogy Bori Csádi, és az MMA, és a Bellator is, van egy podcastja, hallgassuk meg, és ha csak egy gondolat megül a fejébe, és ahelyett ő nem a telefonját fogja nyomkodni, vagy nem az van, hogy akkor elmegyek, és hányásig iszom magam, vagy belenyúlok a drogok világába. Olvas a
magyarság és a ló kapcsolatáról, vagy néz valami küzdősport. Így van, vagy csak lemegy és elkezd edzeni, és azt mondja, hogy én akkor szeretnék hasonlítani erre a srácra, már megért. Ha ez csak egy ember, már megérte. De biztos vagyok benne, hogy ez sokkal-sokkal több srác lesz. Ádám, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. Én nagyon örültem, hogy tudtunk beszélgetni, és köszönöm, hogy itt voltál. Én köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönjük a nézőknek, hogy velünk tartottak. Hamarosan találkozunk a következő részben. Addig is, sziasztok! Julep,